1983 emlékezetes volt a Ferihegyi repülőtér életében, hiszen ünnepélyes keretek között átadták az új irányítótornyot. Az idei évben különleges évfordulót ünneplünk. 40 éves a torony. Az építmény büszkén hordozza 4 évtized emlékeit. Idézzük most fel a nagy pillanatokat a jeles évforduló alkalmából. 1984-ben az irányítótorony szomszédságában fekvő tűzoltóságnál szolgálatba állt a Simba nevű közel 40 tonnás tűzoltóautó. 1985-ben először látogatott Ferihegyre az egek királynője. A torony a Lufthansa DABYP Lajstrom jelű Boeing B747-es Jumbo jetét köszönthette, melyet Hessen névre kereszteltek. 1986-ban Freddie Mercury és legendás zenekara a Queen először és sajnos utoljára landolt Budapesten. Az irányítótorony büszkén figyelte a felújított futópálya átadását 1987-ben. 1988-ban az irányítótorony rendkívüli pillanat részese volt, amikor leszállt Ferihegyen a Malév első nyugati gyártmányú repülőgépe. És ha már különleges momentumok, az irányítótorony kiadhatta a felszállási engedélyt az első menetrend szerinti Malév járatnak is. Irány Tel Aviv. 1990-ben Diana hercegnőt és Károly herceget üdvözölhette Budapesten az irányítótorony. A walesi hercegi pár látogatása után egy évvel, 1991-ben a torony a később szentté avatott II. János Pál pápát köszönthette. Ő volt az első pápa, aki Magyarországra látogatott. 1992 és 1997 között az irányítótorony egy percet sem unatkozott. Különleges események egész sorozatának volt szemtanúja. 1998. december 8-án a Ferihegy 2B terminál megnyitása igazi mérföldkő volt a repülőtér történetében. Nem csak a légikikötő fejlődését és modernizációját tükrözte, hanem az irányítótorony munkájának fontosságát is. 1999-ben egy pillanatra a feje tetejére állt a világ. Éjszaka lett a nappal. A rendkívül ritka, teljes napfogyatkozás idejére még az irányítótorony működése is megállt pár másodpercre. 2000-ben ünnepeltük a Ferihegyi repülőtér 50. szülinapját. Természetesen a már majdnem nagykorú irányítótorony is ott volt a bulin. 2001-ben a Lufthansa Technik Budapest Kft-t üdvözölhettük első ferihegyi munkanapján. 2002-ben új üzemeltetőt kapott a repülőtér. Üdv a fedélzeten Budapest Airport Zrt. 2003-ban az irányítótorony az elsők között köszönthette a legendás Beatles együttes egyik alapítóját, Sir Paul McCartneyt Budapesten. A 2004 és 2007 közötti időszak is hozott újdonságokat, nem csak a repülőtér, hanem a torony életébe is. Az irányítótorony útjára engedte a Wizz Air légitársaság első magyarországi járatát Budapestről Londonba, és megadta a leszállási engedélyt George W. Bush amerikai elnök gépének is. Emellett végigkövette a Ferihegy egyes termináljának helyreállítását, ami Európa Nostra díjat is elnyert. Emlékezetes évek és kalandok. 2009-ben megkezdődött a Skycourt építése. Az alapkőletételt természetesen az irányítótorony sem hagyta ki. 2011-ben Liszt Ferenc 200. születésnapja alkalmából új nevet kapott a ferihegyi repülőtér. Üdvözlünk mindenkit a Liszt Ferenc nemzetközi repülőtéren. 2015-ben hatalmas mérföldkőhöz érkezett a repülőtér. Ez volt az első év, amikor több mint 10 millió utast fogadott a légikikötő. 2017-ben nem rénszarvasos szánnal, hanem a Finnair Airbus Embraer ERJ 190-es típusú gépével érkezett Budapestre Jolu Pukki, a Finn Mikulás. 2018 és 2019 a fejlesztések éve volt. Átadták a B-oldali utasmólót és a Cargo City-t. 2021. Felvétel indul, kamera forog, és lobog a szélben a szélzsák. A Budapest Airport újraforgatta Korda György Reptér című dalának immár 40 éves videóklipjét. Végül, de nem utolsó sorban, idén 2023-ban a Liszt Ferenc nemzetközi repülőteret választották Európa legjobb repülőterének. Az irányítótorony sokkal több, mint egy épület. Nem csupán a légi közlekedés biztonságos működését felügyeli, hanem őrzi a repülőtér sok-sok emlékét, és emblematikus sziluettje összeköti a múltat, a jelent és a jövőt. Csodás 40 év volt. Boldog születésnapot, torony!